Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy szegény ember, és annak 3 fia. Nagy legény volt, mind a 3 szerettek volna megházasodni. Mondják az apjuknak, hogy mit akarnak. Jól van, de elég, ha egyszerre egy fiam házasodik. Menjetek el, és amelyik a legszebb virágot hozza közületek, az házasodjék meg. A 2 nagyobbik legény a faluból ki sem ment. Mind a 2-nek volt kedvese, hoztak azoktól szép virágbokrétákat. Hanem a legkisebbiknek nem volt senkije, semmije, az elment a faluból, s ment nagy búsan hegyeken, völgyeken át. Egyszerre csak rengeteg erdőbe ér, és rengeteg erdő közepében meglát egy régi palotát, palota körül egy virágos kertet. Istenem, Istenem, bezzeg ebből a kertből vihetnék szép virágokat. Amint így sóhajtozik magában, kijön a kertből egy csúnya vén banya, s kérdi: miért búsulsz, te szegény legény? Mondja a legény, hogy mi kellene. Ha csak virág kell, gyere velem, adok én neked. Azt mondta, ha valami még kell, csak jöjjön ide, majd segítő rajta. Hazamegy a legény a szép nagy bokrétával, de az olyan szép volt, amilyent még emberi szem nem látott. Na fiaim, az öcsétek házasodik, de az idősebb legények addig beszéltek, hogy így, meg úgy, tegyen még egy próbát, hogy a szegény ember azt mondta: jól van, nem bánom, még egyszer próbáljatok. Aki a legszebb kendőt hozza, az házasodik meg. Elmentek a legények, az idősebbek a faluba a kedvesükhöz, a legkisebb az erdőbe a vénbanyához. Na fiam, mi kellene? Mondja a legény, hogy mi. Csak befordul a vénbanya a palotába, és hozott a legénynek olyan szép aranyrojtos keszkenőt, hogy a szeme is káprádzott a ragyogástól. Kaptak a bátyja is keszkenőt, de a legszebb az öccsüké volt. Olyan szép volt, ragyogó volt, hogy olyat emberi szem még nem látott. Mérgelődtek az idősebb legények. Addig beszélnek az apjuknak, hogy még ad egy próbát. Hát jól van, menjetek, s hozzátok el a kedveseteket. Aki a legszebb leányt hozza, az házasodik meg. Hiszen könnyű volt a 2 idősebb legénynek, mind a 2-nek volt kedvese a faluban, de Uramisten, hová menjen, merre facsarodjék a legkisebb legény? Kit hozzon ide? Talán bizony a vénbanyát? Elindul a legény nagy búsan, megy az erdőbe, megáll a palota előtt, rákönyököl a kerítésre. Szomorú volt az arca, mint a 3 napos esős idő. Hát neked, fiam, mi bajod van neki? Ne is kérje, öreganyám, mi az én bajom? Azt mondta az apám, 3 közül az házasodhatik meg, aki a legszebb leányt viszi haza. Azért egyet se búsulj, fiam, gyere velem a palotába. Itt van egy kálya, csinálj tüzet. Ahány láng kicsap a kályhából, annyi boszorkány ugrik ki belőle, de te meg ne ijedj, csak állj meg bátran a kálya előtt. A legutolsónak és a legcsúnyábbnak egy csomó kulcs van a szájában. De csak bátran kap ki a kulcsot a szájából, mert különben a boszorkányok összeszaggatnak. A többit reád bízom. Azzal a vénbanya elment, a legény begyújt a kályhába, egyszerre csak kicsap egy láng a kályhából, és a lánggal egyszerre kiugrik egy boszorkány. Kicsap a második láng, azzal a második boszorkány, és ugrottak ki egymás után a boszorkányok, hogy szerük számuk nem volt. Kiugrik az utolsó is, amelyiknek egy csomó kulcs van a szájában. Neki bátorodik a legény, odakap, kirántja a kulcsot a boszorkány szájából, és ím, halljatok csodát, a vénbanyából egy szépséges, szép leány lett. Nézi a legény, szeme szája tátva marad a nagy csodálkozástól. A sok boszorkány mind eltűnik a szobából, s jönnek helyettük szép belső leányok, inosok, s mindenféle udvarbéli emberek. Ugye csodálkozol, te legény? Az Isten vezérelt ide, mert én elátkozott királykisasszony voltam, és az is maradok, ha te ide nem jössz.
Jött a falu csodát látni, hogy a szegény legény király kisasszonyt hozott a házhoz. Ott mindjárt papot hívattak, csaptak lakodalmat, 7 országra szólót. Nagy kedve kerekedett a szegény embernek, s azt mondta, Isten neki, nem bánom, hadd házasodjék meg a 2 idősebb fiam is. Na, megházasodtak azok is, kaptak az öccsüktől házat, földet, s mindent. Akkor aztán a kisebb legény fölkerekedett a feleségével. Visszamentek a palotába, és még ma is élnek ott, ha meg nem haltak.